Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 7 nap. Régen csináltam ilyet, de most úgy gondoltam, hogy most időszerű lesz. Úgyhogy szokás szerint 3 különböző kártyából csinálom, és megnézzük, hogy miről szól. Hát akkor lássuk is. Az első kártyából lássuk a 7 napjaira. Onnan kezdődik a 7 napja, amikor megtalált titeket a videó. Pont akkor lesz aktuális, és nem feltétlenül hétfővel kezdődik a hét, hanem bármelyik nappal, amikor. És ez rajtatok múlik, hogy az aznapot veszitek-e figyelembe, mert hogy reggel talált rátok, vagy már csak a következő napot, mert hogy este talált rátok, vagy napközben. No, megvan az első pakliból a 7 napra való 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kártya. Megnézzük a másik pakliból, hogy mit tudunk meg, milyen kiegészítő információ jön ezekhez. Mit tudhatunk meg a napokról? Miről fog szólni? Szuper, és akkor nézzük a harmadikat. Ez a harmadika, az angyali üzenetek kártyája. Angyali üzenetek, és lássuk, hogy ebből mi jön. No, meg is van a 3 különböző kártyából, és akkor lássuk is azt, hogy mi jött ki. Hát bizony, az első napra kijött a maszk, aztán az érmék királynője, és a korok gyógyítója, méghozzá ez a korok gyógyítója, ez lesz a kulcs, azt hiszem itt az első napra, mert a maszk az azt jelenti alapvetően, hogy mindannyian az életünkben, mindannyian maszkokat hordunk, szerepeket játszunk, kivétel nélkül, mert ezt követeli meg tőlünk ez a társadalom, ugyanis ha belegondoltak, egyáltalán nem tolerálja szinte senki sem a másik ember teljes és nyílt őszinteségét és a nyíltságát. Valahogy mindig sértőnek érezzük azt, hogyha a másik ember valóban megmondaná a tényleges véleményét, ahelyett, hogy úgy értelmeznénk, hogy mondjuk az ő látásmódját közli velünk. Persze azért ez azért nem működik, mert nagyon is elharapódzott az életünkben az irigység vagy a féltékenység, és bizonyít, amikor a kinyilatkoztatásainkat csináljuk, akkor nagyon gyakran ez is teljesen tudattalanul benne van a véleményünkben. Ezért hordunk maszkot, ezért játsszuk el azt a szerepet, amit éppen a munkahely kíván tőlünk, egy baráti kapcsolat kíván tőlünk, ezért olyan nagyon ritkák az őszinte barátságok, mert azok sem bírják el ezt a teljes nyíltságot legtöbbször. És az érmék királynője van középen, aki nagyon stabil. És itt ez a fajta ábrázolás, ez tényleg egy olyan érmék királynője, aki igyekszik jól sáfárkodni a rábízott értékekkel, igyekszik támasza lenni az őt körülvevőknek, de úgy látom, hogy ő éppen elvonult a rózsakertjébe, hogy levesse egy kicsit a maszkot, mert túl sok terhet cipel. És
mivel a korok gyógyítója jött ki isteni üzenetként, az azt is jelenti, hogy nem kell aggódnunk, és nyugodtan megtehetjük mi is ezt, hogy levesszük időről időre az állarcunkat, és elvonulunk egy kicsit félre a világtól, és bízzunk abban, hogy a korok gyógyítója, ez az isteni segítő személy, ez lehetőséget ad nekünk is arra, hogy meggyógyítsuk magunkban azokat a sérüléseket, amelyeket ez a kor, ez a világ bennünk okozott. Na, megnézzük a második nap. A második napra kijött a 4 levelű lóhere, a botok apródja, és 36-assal a második csakra, Ariel arkangyallal. Hát a 4 levelű lóherét ugye azt nem kell bemutatni, azt mindenki tudja, hogy milyen szerencsét hozó szimbólum, és itt valóban erről is van szó, méghozzá tulajdonképpen a botok apródjával az egy olyan esemény hívhatja fel a figyelmet, ami hát mondjuk ilyen tüzes esemény, tehát hogy így nem egy ilyen elábrándozós, nem egy ilyen mélylázós esemény, hanem egy olyan, ahol ott oda kell tenni magunkat, ahol olyan pörgősé válnak a dolgok, de igazából nem nagyon tudjuk, hogy miről van szó, mert az apród az egy kezdeti energia, még ha bot apródja, akkor is, és ő csak úgy érzi időnként, hogy oda vetődött valahova, és nem tudja, hogy tulajdonképpen mit keres itt, vagy mit kell csinálni, vagy hogy kell csinálni, de hát teszi. És a második csakra, az a szakrális csakrának is nevezik, meg szex csakrának is nevezik, és ez nem csak a nevével megegyező dolgokra van hatással, hanem pontosan így a tüzes energiáknak a megzabolázásával, kordában tartásával, vagy ha azokkal problémánk volt, akkor jöhet a botok apródja energia, mint szerencsefaktor, és valahogy nekiállhatunk és meggyógyíthatjuk magunkban ezeket a sérüléseket. Lásd a korok gyógyítója is még az előző napról, vagy hát már mindjárt a hét elején, szerintem ő egész héten hatással lesz így az energiákra, azért jött ki ott a hét elején, és itt a Ariel arkangyal pedig a tűz és a szenvedélynek a megélésében fog bennünket támogatni, és a 2. csakrának a meggyógyításában. Na, megnézzük a harmadik napot. A harmadik napra kijött a felhő, az erőlapja, és a hold istennő lapja az angyali kártyákból, angyali üzenetekből, úgyhogy a felhő az azt mutatja, hogy nem kell aggódnunk, mert hogyha eddig a maszkok és az egyéb események miatt sok negatívumot éltünk meg az életünkbe, akkor most már érkezik a napsütéses időszak, amikor már kitisztul az idő. Ehhez kapunk erőt is, az erőlapjával lehetőségünk lesz arra, hogy a belső energiáinkat mozgósítjuk, és nem csak a belső energiáinkat tudjuk mozgósítani, hanem a holdistennőnek az energiáit is, ő pedig ugye éjjel tud a legjobban kifejteni, éjjel tudja a legjobban kifejteni az energiát, akár úgy is, hogy álmunkban tudja megadni azt az erőt, ami az érzelmi blokkok feloldását
segítheti bennünk. És látható, hogy itt ez a nap is arról szól, hogy valamiféle gyógyulásra kínálkozik lehetőség. Tehát, ahogy az előbb mondtam, nem véletlen, hogy itt első nap már a korok gyógyítója, isteni segítő van jelen, mert hogy ezen a napon is van neki szerepe rendesen. Na, megnézzük a negyedik nap, ott pedig a gyűrű, a világ és a virágzás és a bőség lapja érkezett az angyali üzenetekből. Hát a gyűrű lapja az egy elköteleződést jelent. Elköteleződés jelentheti azt is, hogy valakinek kifejezetten házasságot megkérik a kezét, vagy valahogy úgy alakulnak a dolgok, hogy azt éli meg, és így lehet kapcsolat, de lehet akár munka, párkapcsolat, a gyermekével való kapcsolódás. Tehát, hogy itt valahogy így olyan megélése lehet, hogy itt ő most már jobban oda teszi magát, neki fontosabbá válnak a dolgok. De ezt ugye megelőzi a világlapja, ami azt jelenti, hogy átlátta az életének egy szakaszát, egy fejlődési ciklusát, és megértette annak az összes tanítását, és képes arra, hogy azt mondja, hogy hú, akkor most már tovább léphetek, és egy szinten magasabbra emelkedhetek, mert ugye a világ az azt is jelenti, hogy lezárok egy ciklust, és azt is jelenti, hogy indítok egy újabbat, és a világlapja ebben az ábrázolásában még ezen kívül nagyon erőteljesen sugározza azt is, hogy ez egy állandó körforgás, állandóan fejlődünk és haladunk előre, és hajladunk, a virágzás, a kiteljesedés, a bőség irányába haladunk, és ennek egyik lépcsőfoka lehet az, hogy elköteleződünk emellett az energia mellett. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy rendben, megértettem, hogy ez a cél, ez a fejlődési irány, hogy akkor a bőség megéléséhez bizony szükség van arra, hogy lezárjam, hogy megértsem a dolgokat, hogy ne csak éljem ezeket, hanem meg is értsem, hogy belegondoljak, hogy mi történik és miért. És amikor ezt megteszem, akkor pedig le lehet zárni azt a ciklust, és kezdhetünk újabbat. És ez megint egyfajta gyógyulás, egyfajta emelkedést jelent, úgyhogy továbbra is haladunk a hét elején kirajzolódott irányba, és megnézzük az 5. napot, amikor pedig kijött az a női alak, aki hát a szerelmetes érzéseket hordja magában, és a középre pedig a kardok négyese, és alulra pedig a boldog család, a négyes lapok, ez 11-es, tehát ott valami isteni energia segítségül érkezik, és a négyes lapokkal pedig azt mutatják, hogy itt valami nagyon nagy fejlődésre adódik lehetőség. A kardok négyes az tulajdonképpen általában a gyógyulás lapját jelenti, itt a meditációt mutatja a háta mögött a kardokkal, tehát a meditációban háttérbe szorítjuk a gondolatainkat. A meditáció során arra fordítjuk a figyelmünket, hogy kapcsolódjunk a isteni állapotokkal, és az isteni energiákkal, és ez a
ülés, ez a lótuszülés, ez jellegzetesen ezt a kapcsolódási szándékunkat fejezi ki, míg az angyali üdvözletkártyából a családlapja jött ki, és itt határozottan arra irányul itt ez a meditáció, hogy ezt a boldog családot meg tudjuk teremteni magunkban, vagy magunk körül, kinek mi a jellemző. Na és akkor a 4-est folytatva megnézzük a 6. napon, a 44-es kártya jött ki, ahol a nagyító van, a főpap és az 5. csakra Gábriel arkangyallal. Az 5. csakra az a torok csakra, ami bizony szabályozza nem csak a mandulát, hanem a pajzsmirigyet is, és nagyon fontos tudni, hogyha így a tehát a pajzsmirigyel van probléma, akkor a mögött mindig olyan ki nem mondott problémák feszülnek bennünk, aminek valahogy tudjuk mi az, hogy ott van, de nem akarjuk nagyító alá venni. Nem akarunk tudomást venni arról, hogy milyen nehézségekkel nem nézünk szembe, mi az, amit érdemes vagy célszerű volna foglalkozni vele. Itt a főpap, aki egyfajta elköteleződést szimbolizál, és azt mondja, hogy az isteni kapcsolódás az nagyon fontos, de lehet, hogy mi ezzel nem akarunk itt szembenézni, lehet, hogy nem akarjuk, vagy nem engedjük meg magunknak azt az intuíciót, amit a főpap képes az életünkbe hozni, mert az valahogy nem illeszkedik a mi elképzelésünkbe, és itt Gábriel arkangyal arra érkezett, vagy azért érkezik, hogy segítsen nekünk kimondani az eddig kimondatlan szavakat, megérteni azokat, ami hátráltat, vagy akadályoztat bennünket, akár úgy is, hogy az bizony egészségi problémát jelent, hiszen a 7. napon a 7-es számmal a kígyó érkezett meg, aztán a botok 8-asa, és végül ismét egy 4-es, a 13-as számmal a pénzügyi tranzakcióknak a lapja, és a kígyó az, aki meggyógyítja azokat a sérüléseket, amiket magunkban eltitkolunk, amikkel nem akarunk szembenézni. Itt a botok 8-asa az a kommunikáció is, tehát itt összhangban és folyamatban vannak ezek az energiák láthatólag, hogy egyik napot követi a másik, folytatólagosan. Tehát, hogy ott a kibeszéléssel, a szavak, azoknak a szavaknak a kimondásával, amelyek akadályt, gátat képeztek a torkunkon, azok bizony megakadályoztak bennünket, vagy megakadályoznak bennünket abban, hogy kifejezzük a belső énünket. Itt a kígyóval ez lehet olyan személy is, aki miatt nem mondjuk ki, de a kígyó jelölheti azt is, hogy érkezhet az életünkbe olyan helyzet vagy személy, aki segít meggyógyítani ezt a helyzetet. Akár ennek lehetősége lesz, akár ez egy valamilyen pénzügyi szerződésen keresztül. Pénzügyi szerződésedbe beletartozik az is, amikor fizetünk a boltban, tehát az is jogi értelemben, meg egyébként is minden más értelemben az is egy tranzakció, amikor mi kenyeret veszünk, és a pénztárnál kifizetjük, ott megvalósul a pénzügyi tranzakció, a pénzügyi szerződésnek a ténye, mondjuk így, és ez is lehetséges, hogy például egy ilyen helyen, egy ilyen alkalommal kapjuk azt a segítő, gyógyító energiát valakitől, valamitől,
amire szükségünk van ahhoz, hogy feloldjuk a bennünk lévő gátakat, és ugye, mint ahogy mondtam, itt a hét elején a kurok gyógyítója, isteni segítő, ez végig itt van az energiája ezen a heti kivetésen, és ehhez nagyon is passzol az, hogy említést tegyek nektek arról, hogy van ilyen lehetőség arra, vagyis van ilyen az életünkben, hogy a saját megéléseinket, az örömök beengedését, az anyagi sikereket megakadályozzák a saját belső mintáink, azok, amelyeket örököltük, amelyeket a családtól hozunk, és lehetőség van ilyen bőség blokkok oldására is. A leírásba beteszem a linket. Akik ezt már kérték tőlem, azok többnyire több alkalommal jönnek, ezért 3-5 alkalmas bérletet is csináltam, arra is van lehetőség, és ezt is tudjátok kérni, mert az már 20-25% kedvezményt tartalmaz, úgyhogy erre mind-mind lehetőség van. Nagyon hatásos tud lenni, el sem tudjuk képzelni, hogy milyen elzáródások nehezítik az életünket, úgyhogy aki szeretné, az ezt a bőségblokk feloldást is kérheti az egyéni konzultációkon kívül, és minden mást is megtaláltuk a leírásban, többek között az elérhetőségemet, és köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy kommentet írtok, és a lájkokat és egyéb interakciókat is köszönöm, mint ahogy a feliratkozásért is nagyon hálás vagyok, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!